Szia Brigitta! Sziasztok! Hello! Thorsten! De jó! Most csatlakozik ő is. Igen, látom. Hi! Yes, I'm doing fine. How about you? Ti hogy vagytok? Mi izgatottan vártunk titeket. They are very excited. Very excited. Okay, very good. That's what I like to hear. Ez az, amit szeretünk hallani. Okay, let me just make some light here so you can see me better. Okay, that's better. Egy kicsit beállítjuk a dolgokat. Én közben elindítom a képernyőmet. Okay. So, presentation a bit smaller. Okay. Right, so I guess we're up, correct? We are first to start. Yeah. Yes. Hallottok jól mindenki? Igen, tökéletes a hang, köszönjük. Okay. Akkor szeretettel köszöntjük a körünkben Thorsten Mueller európai alelnökünket, és nagyon szépen köszönjük, hogy elfogadta nekünk a meghívásunkat, és tart nekünk egy tréninget. Thank you, Thorsten, for joining us today, and they are very thankful to take the time to explain things better and to take the time to do this training with them. Okay, well, thank you. I don't know about better, but I will do my best. Nem tudjuk, hogy a legjobb lesz, de a legjobbat próbáljuk majd kihozni magunkból. Okay, so first of all, thank you very much. I want to extend my gratitude to both, to Marta Sabo and Joseph Mischko for the invitation. Thank you. Köszönöm szépen a meghívást, főleg köszönöm Szabó Mártának, illetve Mischko Józsefnek. Köszönöm szépen a meghívást. And hello to everyone who's taken the time today to joining us for this Lifeform training call. És hello mindenkinek, aki ma vette az a saját idejéből, hogy csatlakozzon a mai tréningünkhöz. Yes, and so in this training we'll put together a few thoughts that nobody has seen like that. You're the first to see this. Most olyan dolgokat fogunk ezen a tréningen belül megmutatni, ti lesztek az elsők, akik ilyen formában látni fogjátok. And so the point is this February is a loyalty month. It's a big opportunity. Tehát ez a hónap, a februári, ez egy hűség hónap. Because practically we have some really good packs that we can get to all of our team members. Mivel van 3 nagyon jó csomagunk, amit el tudunk juttatni az összes csapattagunkhoz. Especially those who would like to be on authorship but might have dropped out in the last few months. Főleg azoknak, akik lehet autóshippen voltak, de az utóbbi időben lehetséges, hogy abba hagyták. Yeah, you can go to the next slide. So in some ways it's actually a big thank you month that we have started by giving you a new 120 count Omega, the big bottle, and then another 2 really great packs, like 3 in total, for you to choose from. Tehát így szeretnénk köszönetet mondani az új Omega elérhetőségével, illetve a 2 új csomag, amit januárban tettünk lehetővé. Next one, next slide. And so really, the big question is how can I maximize this promotion for my team, for my business? Tehát az igazi kérdés az az, hogy hogyan tudjuk maximalizálni ezt az akciót magunknak, magatoknak, illetve csapatotoknak. And for those of you who will have done the math on the packs, will see and realize that we have actually a 35% discount on them. Aki kiszámolta teljesen, megcsinálta a mateket, az igazából rájöhetett, hogy igazából 35% kedvezmény van ezeken a csomagokon,
ami állandó természetesen. And it is practically actually a 35% permanent discount moving forward, because you can keep these packs next month, the months after, in 5 months, in a year, whatever you like. És a legjobb benne az, hogy a 35% kedvezmény az állandó, mindaddig, amíg megtartod ezeket a csomagokat autósippen, megtarthatod 3 hónapig, 5 hónapig, fél évig, egész évben, ameddig jól esik. Next slide. So all you need to do is make sure that you select it now in February. You can't select it in March. You need to select it now and not later. That's the most important thing to remember. Tehát a legfontosabb dolog az, hogy most februárban választjátok ki, mert már márciusban nem lesz rá lehetőségetek. Ez a legfontosabb dolog erről. Next slide. And you already know these are the packs. All 3 of them is all the same price. Tehát már még ti is tudjátok, hogy ez a 3 csomag, amikről most beszélünk, ez a 3-ban jelenleg, és mind a 3-nak ugyanannyi az ára. Obviously, the prices you see, you have to add VAT, but I believe most of you are aware of that. What you have to add? VAT, tax. Value added tax, you know. És abban biztosan mindannyian tisztában vagytok, hogy ehhez még rájön ugye az áfa. Right, and here are they again, and you also know that the lowest price we have, as you selected on Autoship, is €107.95. És mindannyian láthatjátok, a legkisebb ár az a 107,95 euró, amit az Autoship kiválasztásával tudtok elérhetővé tenni magatoknak. Next slide, please. Okay, so the first is you just select one of the packs. And you can also select 2 or 3. You can, do whatever you like, and you get many of them if you want. Tehát a legfontosabb első lépés az, hogy kiválasz egy csomagot, de kiválaszthatsz többet is, amennyit szeretnél, ez már a ti döntésetek. As long as you keep the pack, even next month and the month after, you can always change your auto-ship subscription by adding other products or taking them away. Tehát megőrizve ezt az autoshipet, következő hónapban hozzátehetsz, vagy elvehetsz belőle termékeket, még hozzáadhatsz nyugodtan, tehát szerkesztésre lehetőség van. The only thing is that you have to keep the pack if you also want the free shipping with the pack. One of the packs will also have to be there, and you can't change them in the future. You can't say, oh, I want the other pack now, like the other, second or the third pack. The pack you're selecting now in February for March, obviously, for the next month, that is your pack. You can't go away from it. Tehát a legfontosabb dolog az, hogy ha most kiválasztjátok, ez a csomag meg kell maradjon, lehet hozzáadni, vagy elvenni más termékeket, de a csomag ahhoz, hogy ingyenes kiszállítás legyen, muszáj autóshipben maradjon, és muszáj ez a csomag maradjon, mivel ugye márciustól már nem lesz lehetőségetek rá, hogy kiválasztjátok, csak akkor, hogyha benne van az autoship rendelésetekben. Yeah, so the most important, you have to keep the pack if you want the benefit. Tehát a legfontosabb az, hogy meg kell tartani a csomagot, ahhoz, hogy megmaradjanak a kedvezmények. And so these packs are really for the kind of people, who have not been on Autoship for some time. And it's obviously for you too. Anyone can select this pack. Tehát nyilvánvalóan a legkedvezőbb ez azoknak kedvez, akik egy ideje nem voltak autoshipen, és szeretnének mondjuk visszamenni autoshipre, de ugyanakkor akárki számára ez nagyon jó kedvezményekkel jár, és lehetőségekkel. So, and the question is, well, how do I get my people or new people, anyone, onto these packs?
Tehát a kérdés az, hogy juttatom el a csapattársaimhoz, vagy ismeretlenekhez ezeket a csomagokat. Because it's not only that you can get existing IBOs onto the pack or preferred customers, you can also enroll new ones with these packs. Tehát nem csak a létező IBO-kat vagy preferált klienseket tudod így autósipre visszacsalogatni, de potenciális IBO-kat, akiket szeretnél beíratni. Next slide, please. And so this is the question, how to promote these packs by actually using our tools. Tehát a kérdés az, hogy hogyan promováljuk ezeket a csomagokat, igazából úgy, hogy milyen eszközöket használjunk erre. So, and you do this by using our teaser video and then also the company story video. Tehát a legjobb megoldás erre az, hogy először a bevezető videót osszátok meg, azután pedig a cég promováló laminány videót, ugye? Next slide. And you use practically messenger apps to be able to reach your people. Tehát a lényeg az, hogy messenger applikációkat használj, hogy eljutasd az információkat az emberekhez. And the important bit is to not post the YouTube links that you do have. Don't post them on Facebook or Instagram or Twitter. Tehát a legfontosabb dolog az, hogy ne posztoljátok a videókat Facebookra, Instagramra vagy Twitterre publikus poszt formájában. It's very important to keep these links personal and meaningful. Nagyon fontos, hogy ezeket a linkeket személyesre fogjátok, és hogy felkeltse a másik személy érdeklődését. So the best way really to use is Telegram. Everyone is on Telegram. I think 10 million new users jumped on Telegram in January alone. Tehát erre egy nagyon jó opció a Telegram, tehát csak januárban azt hiszem, hogy 10 000 ember csatlakozott a Telegramhez. Elég sok mindenkinek van. Ajánljuk. No, it was 100 million. That's it. It's 100 million new users on Telegram just in January this year. Tehát 100 millió új felhasználó volt, csak most januárban. So I'm sure you will find lots of your contacts there again. Tehát valószínű, hogy sok ismerősöteket meg fogjátok ott találni. And you know why that happened, right? It's because WhatsApp was trying to change their conditions, terms and conditions. És ez azért történt, mert a WhatsApp próbálta a szabályzatát megváltoztatni. I, for example, I really like Facebook Messenger or even Viber or, platforms like that. Én személyesen szeretem a Facebook Messenger-t is, vagy a Vibert, vagy hasonló platformokat, amiken üzeneteket lehet küldeni. And let's say you don't have a smartphone yet, that doesn't matter. Most people or lots of people have a smartphone. You can still use just classical text messaging, SMS. Tehát, hogyha még nincs is okostelefonotok, sok mindenkinek van, de attól függetlenül még klasszikus szöveges üzenetet is küldhettek. Okay, next slide. So here I've got a few examples for you, practically yeah, go ahead. Tehát itt van egy pár példa, amit összeállítottam számotokra. And you can choose any examples, other examples you want. Tehát te pedig kiválaszthatsz akármilyen hasonló példát, amit te szeretnél. But you noticed it's really short, right? That's very important to keep it as short as possible. Tehát azt mindannyian láthatjátok, hogy rövid üzenetekről van szó, és ez a legfontosabb, hogy rövidek maradjanak az üzenetek. So the first question would be, like, do you know anyone who needs this? And you put the link underneath.
Tehát a kérdés az lenne, hogy ismersz valakit, akinek szüksége van erre, és hozzácsatolod a linket. And that practically takes the person then to the teaser video in Hungarian. Tehát ez tulajdonképpen elvezeti ezt a személyt a bevezető videóhoz magyar nyelven. You know, and well, this link here is, I think, the English link, so don't write that down, please. Ez itt valószínűleg az angol link, szóval ezt ne írjátok le. De hogyha szükségetek van rá, kiküldöm szívesen. I believe the links are available. Maybe Martha or Joseph can send them, or if not, maybe you, Brigitta, you can provide the two links. I've got them here. I can send them to you. I already let them know that I will send them out in case somebody is missing them. Oh, good. Okay, good. Yeah, just let them know that we just discussed that. Tehát, hogyha valakinek hiányzanak a YouTube-os videólinkek, akkor légy szíves és jelezzétek, és nagyon szívesen kiküldöm. Köszönöm, So the second one. megkaptuk, használjuk. Okay, so they got them and they are using them, so it's fine. Okay, perfect. All right, so here we've got the second one would be, I found this and thought of you. You know, that's really nice. You put the link and somebody thinks, oh, that's nice. So what is it? So people are curious to see what you linked with them together. So the likelihood that they'll click on this is quite high, I believe. A második pedig lehet egy hasonló üzenet, nézd, ezt találtam és rád gondoltam. A másik személy pedig mindjárt arra fog gondolni, hú, de kedves, akkor nézzük meg, mi ez. And then there's a great way of inviting people to help you, because people love it if you ask them for like help like this, as long as it's probably not too difficult. A harmadik verzió pedig lehet megkérsz valakit, hogy segítsen. Az emberek nagyon szeretik, hogyha megkérik őket, hogy segítsenek, illetve a véleményükre. People love it when you ask them for their opinion. Igen, tehát szeretik, hogyha megkérdezed a véleményüket. Because it makes them feel important. Mert fontosnak érzik magukat ezért. And so if you say, I need help with this, what do you think? They will immediately feel like that they can share their opinion with you. Tehát amikor megkérdezed, hogy mit gondolsz erről, akkor automatikusan megkérdezed a véleményüket, és meg fogják veled osztani, nagy valószínűséggel. So that's also, you know, a great way, just by psychological reasons, to, finding ways to talk to people or share with them, you know, what we have. Tehát ez egy nagyon jó lehetőség arra, tiszta pszichológia, hogy az embereket egy konverzációba próbáld bevonni, illetve ez egy nagyon jó beszélgetésre való kezdeményezés. So there are many other good questions that, you know, if you think about it, you can ask. Tehát emellett még persze nagyon sok jó kérdés van, amit lehet ti többet tudtok, ami hasonló, és biztos azok is nagyon jók. Next slide. So the most important thing is to keep it really ultra short. Only 1 or 2 lines of text if you can. Tehát a legfontosabb az az, hogy nagyon rövidre fogjátok, csak egy pár soros szöveg teljesen elég. The next thing is to also make it meaningful to the person, and you're doing that by making it personal and relevant. Tehát a lényeg az az, hogy ennek a személynek felkeltsétek az érdeklődését. And you could do that by also, you know, leaving a friendly comment or put some nice emoticons in it. És ezt meg tudjátok úgy is csinálni, hogy egy bókot mondtok, vagy valami aranyos emojikat használtok. And and make a sincere compliment. You know, like I found this and I thought of you because I care about you. That is like a compliment.
Őszinte bókokra mindig vevő mindenki. Például mondhatjátok, hogy ezt láttam, és rád gondoltam. Ez például egy őszinte bók. And then there's not much more to do. At the first sign of interest, Tehát ezek után már nincs sok dolgotok, az első érdeklődés megmutatkozása után. Because the teaser doesn't tell them anything, you can immediately follow up by sending the YouTube link of the new Laminine video, the company history video. Tehát mivel a bevezető videó nem mond sokat, de ha érdekeltek, akkor azonnal küldheted a céges a Laminine videót, ami ugye elmeséli a cégnek a történetét, illetve hogy működik. Yeah, and this is a really cool way then to discuss things after they watched it. And what you do, you can, when you send them the link, you can also, go ahead. Tehát ez egy nagyon jó lehetőség arra, hogy beszélgetést kezdeményezzetek, és megkérdezzétek, hogy mit gondoltak a videóról. You can also give them, ask them a question. Do you have 5 minutes, or right after watching this? Because then you can make telling, look, watch this, and I'll call you in 10 minutes or something like that. Vagy mondhattok valami hasonlót, miután megnézte a videót, hogy mikor a videót elkülditek, hogy van esetleg 5 percet, hogy beszélgessünk egy kicsit. Vagy amiután megnézték a videót, küldhetsz egy ilyen üzenetet, hogy nézd, ezt neked akarom elküldeni, aztán 10 perc múlva felhívhatlak. And that gives you a way to immediately see if they can watch it, because it gets forgotten. If they think, oh, I don't have 7 minutes, or they click on it and see it's 7 minutes long, they might not have the time straight away in that moment. Tehát ez nagyon jó lehetőséget ad arra, hogy azonnal tudjatok velük kommunikálni, de lehet, hogy pont akkor nincs idejük, vagy elfelejtődik, mert ez is megtörténik, ugye? De mikor látják, hogy a videó 7 perces, lehet azt mondják, hát most nincs időm ilyesmire. So you ask them straight away, or when you have 5 minutes, we can talk about this and see if you can make, a time with them, an appointment straight away. Tehát, hogyha nettelenten azt mondják, hogy nincs idejük, akkor csak rákérdezel, hogy akkor esetleg mikor van 5 percet, hogy tovább beszéljünk erről, akár egy időpontot is megbeszélhettek, lehet érdekeltek lesznek, és egy találkozót akár. And if you found that when you call them that they have not watched it, és hogyha úgy érzékeled, hogy amikor felhívod őket, hogy nem nézték meg, then you tell them, look, take time right now to watch it and I'll call you in 8 minutes. Akkor azt mondhatod, hogy jó, akkor, hogyha van 8 perced, akkor nézd meg most nyugodtan, és utána visszahívlak. If they're watching it on their PC and you're calling them on the phone, then you can watch with them together and, stay with them while you do it together, so to say. Tehát, hogyha például a számítógépükön nézik meg, és ti beszéltek a telefonon, akkor meg tudjátok akár együtt is nézni, mint hogyha együtt csinálnátok. And you'll find that this is quite normal, that most of us don't really take the time to watching videos of someone that you get sent, unless you've got lots of time. És ezt majd biztos ti is észreveszitek, hogy nem nagyon szoktuk megnézni a videókat, amiket másoktól kapunk, csak hogyha esetleg rengeteg időnk van. And that's why it's important to really stay on the ball and not think, oh yeah, they will watch it, because they won't. They'll forget about it. Tehát ezért nagyon jó velük maradni, amíg megnézik, mert így biztosíthatjátok magatokat arról, hogy meg fogja nézni. And you'll find that resistance even when you send the first text that people just don't respond, for example, don't say anything to it. De olyan is lesz, amikor az emberek nem válaszolnak egyáltalán, nem érdekeltek, vagy még csak meg se nézik az üzenetet.
And so if they have not responded within 3 days, Tehát, hogyha nem válaszoltak 3 napig, you send it again. elküldöd még egyszer. And then they will either say, oh, yeah, right. Because the first time they had no time. They looked at it and they saw it, that it came in, but then they didn't have time to respond, and then they forget. Az jó lehetőséget ad nekik arra, hogy bocsi, tényleg erre nem volt időm, megfeledkeztem róla, mert ugye ez megtörténik akárkivel. És, And I think... sorry. No, go ahead. És akkor valószínűleg meg fogják nézni 100%-ig. Yes, because that happens to all of us. And it happened to me before. Somebody texts me something and I forget. And later I find out and I feel sorry that I forgot and didn't respond straight away. Mert ez akárkivel megtörténhet. Velem is megtörtént, hogy valaki írt nekem egy üzenetet, és elfelejtettem válaszolni. You have to realize that some people these days getting a lot of messages all the time. Sorry? You have to realize that lots of people get messages from others all the time. Az fontos, hogy tudjuk, hogy mindenki kap, sok mindenki máshol is üzenetet, nem csak tőlünk. So it's important to not think that they didn't like it or they may have watched that and didn't like it. That's why they didn't respond. The fact when they don't respond is highly likely that they haven't recognized it yet. So you need to remind them by sending it again. Tehát ez lehet, hogy nem azért nem válaszoltak, mert nem tetszett nekik, csak egyszerűen nem jutott rá idejük. Ezért kell felől, illetve yeah, that's it. Okay, right. And so the main point is that might be new to some of you. You might not have worked like that. Lehetséges, hogy néhányatoknak ez új információ, és eddig nem így dolgoztatok. But in COVID-19 and the circumstances we have, that's the only thing we've got, right? Tehát a Covid-os szituációval sajnos ez az egyetlen opciónk. Okay, the most important thing now is just to test it, to send it out and send it to everybody, even to people who you talked to the business a year ago or already before. It doesn't matter. Send it to everyone, because everyone needs Lemonine, right? Tehát a legfontosabb az, hogy mindenkinek, hogy leteszteld, mindenkinek kiküldöd újból, még akkor is, hogyha annak a valakinek már beszéltél a termékünkről. Miért? Mert Lemonine-ra mindenkinek szüksége van. That's very funny. As I'm going here through the conference, I see several of you sitting there going like this, meaning, you're wondering if this is for real. Nézegetem közben a kameráitokat a Zoom szobába, ugye, és néhány így ül, és biztos vagyok benne, hogy arra gondoltok, hogy ez vajon igazi, vagy ez csak felvétel. Because I believe most of you are used to talking to people the old-fashioned way. Mert biztos vagyok benne, hogy a legtöbbetek ahhoz van szokva, hogy ugye az emberekhez a hagyományos módon szóljunk. And you haven't used all that modern technical stuff. És lehetséges, hogy ezt a sok új modern dolgot még nem használtátok. Maybe just being on the Zoom call is already a great achievement, and I think for some of you it actually is. És már az is lehet, hogy ezen a Zoomos találkozón is már egy nagy teljesítmény, és biztos vagyok benne, hogy van akinek az. If someone has told you maybe 5 years ago that in 5 years you would be doing a Zoom conference over video with other people, you would have probably not believed it. Hogyha valaki hozzátok jött volna 5 évvel ezelőtt, és azt mondja nektek, hogy 5 év múlva te webkonferencián fogsz részt venni más emberekkel, valószínűleg nem hittétek volna el. And I believe actually some of you would have not believed that you were doing this business 5 years ago. És abban is biztos vagyok, hogy sokatok nem is gondolta volna, hogy
5 évvel ezelőtt ezt csináltátok volna, ezt a bizniszt. So I promise you, once you've tried it, and it might be difficult at the beginning, Azt megígérhetem, hogy ha kipróbáltad, akkor még annak ellenére is, hogyha az elején nehéz, I want to make a suggestion that should make it very easy for you. szeretnék tanácsot adni, hogy hogyan lehet ez nagyon egyszerű akárkinek. So maybe Marta and Joseph can prepare these short messages just like we have suggested. Talán Márta és József tudnának ilyen rövid üzenetekkel segíteni titeket, ahogy mi is tettük a prezentációnkban. And then send it to everyone, which means it's 3 text messages because each one is different. Tehát elküldeni mindenkinek 3 különböző üzenetet. And then you can take the one you like and send it to everyone else on your list. Say that again? And then you can pick the one you like and forward that to anyone on your list, for example on WhatsApp. Tehát választhatod azt, amelyik számodra a tetszésednek, amelyik a legjobban tetszik, és elküldöd mindenkinek a listádba. Maybe some of you don't know how to copy and paste something, for example, from WhatsApp into Telegram, let alone if you even have that app. Lehetséges, hogy nem mindenki tudja, hogy kell copy-pastelni az applikációkon belül, például WhatsAppból Telegramre. But I believe this will be the easiest for you to work it, so you don't have to worry about putting it in, and as you're punching it in, you don't make a mistake either with the link, right? De valószínűleg ez a legegyszerűbb megoldás, mivel valószínűleg így tudunk megelőzni írásbeli hibákat, vagy a link nem megy el úgy, ahogy kéne. And then send it to everybody on your list. Don't think who needs this and who doesn't. És aztán küld el mindenkinek a listádba. Ne gondolkozz azon, hogy kinek van erre szüksége, vagy kinek nincs. Mindenkinek. Because people are very strange. Mert az emberek furák. Some of them, where you think, oh, they will probably like the product or the business. Lehet, hogy azt gondolod néhány emberről, hogy hú, neked biztos tetszene ez a termék, vagy ez a lehetőség. They actually don't, and you'll be surprised. They'll get you a no. És aztán meglepő módon nemet fognak mondani, és nem szeretnének valószínűleg utána részt venni. And to some of the people in your list where you think, oh, they probably don't want this and need this, they'll be the ones who say yes. You'll be surprised. És amikor biztos vannak olyan emberek is a listádban, akikre azt mondanád, hú, hát ők biztos nem érdekelni, de lásd meg, hogy majd ők lesznek azok, akik igazából majd szeretnének előre haladni. I tell you, you never know what people just need in the moment when they see your text message, or when they see it again later, you send it again. És sose tudhatod, hogy mikor van szüksége az embereknek arra az üzenetre, amit te küldtél, vagy azt, amit újra küldtél, mert olyan is lehet, akinek már elküldted ezt egyszer. Maybe from the 100 people you send it to, maybe only one person replies. Lehet 100 emberből csak egy ember fog válaszolni. But that one person might be the one who really was waiting for something like this and will bring 100 people in your team. De lehet, hogy az az ember már régóta várt egy ilyen lehetőségre, és ő lesz az, aki 100 embert fog hozni a csapatodba. And if you had closed the book before by thinking, they don't need this. És hogyha bezártad a könyvet, hogy hát nekik erre biztos nincs szükségük, you would have ruined the opportunity for them and for you as well, because now you don't have another 100 people in your team. És akkor elvesztetted volna a lehetőséget arra, magadnak is, és a másik személynek is, mert így neked se, és neki sincs 100 ember a csapatában.
So don't judge who will do the business or buy the product. You don't know. We don't know. Tehát ne ítélj el senkit, mert nincs honnan tudjuk, hogy kinek van szüksége a termékre vagy a lehetőségre, mindig próbálkozni kell. The reason we've done these videos is to make it easier for us, for all of us. Tehát azért hoztuk létre ezeket a videókat, hogy mindenkinek egyszerűbb legyen. Because the video will do the talking for us. Mert a videó beszél helyettünk. Yeah, practically it does the work for us, so we don't have to say the same thing 100 times. Tehát elvégzi tulajdonképpen a munkát helyettünk, és nem kell ugyanazt az információt elmondjuk 100-szor. And when somebody sees the video and they see how this works, És amikor valaki megnézi ezt a videót, és meglátja, hogy hogyan működik ez, and they see that all you've done is send them a short video and then the long one, és aztán meglátják, hogy küldtél nekik egy rövid videót, és utána a hosszút, they will think to themselves, oh, I can do that too. I can also just send it to some of my people. És akkor egyből arra fognak gondolni, hogy ők is meg tudják ezt csinálni, el tudják küldeni az ő ismerőseiknek. And the next person who sees it will probably think the same. És a következő személy, aki ezt látni fogja, valószínűleg hasonlóan fog gondolkodni. And that's what we call duplication. És ezt hívjuk duplikációnak. And that's really what we want to do. And then invite people to speak right with your upline and help them to come on board and, you know, become an IBO or become a customer, preferred customer. És ezt akarjuk elérni, ugye, hogy jöjjenek el egy ilyen találkozóra, és beszéljenek a felmenőitekkel, és lehetséges IBO-k legyenek belőlük, vagy akár preferált kliensek. Always, if you can, work with someone in your upline who is willing to be the expert on the three-way call. Tehát az nagyon jó, hogyha mindig van egy felmenő, aki vállalja, hogy például egy 3-as beszélgetésben részt vegyen, akinek több a tapasztalata ebben. Right, and so as you work like that, and I can't explain now further in detail how this works. Tehát, hogyha így dolgoztok, akkor most nem tudok erre még jobban kitérni. You will be able to get more customers and also business people, IBOs, in your team. De így tudsz majd több embert bevonni a csapatodba, hogy még több IBO legyen alattad az egész csapatotoknak. This will really work for you, but you got to give it a try. You have to test it and test it with lots of people and see what happens. De ezt csak úgy fogod meglátni, hogy működik, hogyha sok emberrel leteszteled, és minél többel. And then I want you to tell Brigitta, and she will tell me how this goes for you. És aztán azt szeretném, hogy elmondanátok ezt Brigittának, és Brigitta elmondja nekem, és szeretnék beszámolót hallani. And then, you know, I will be very interested to finding out. So go ahead, do this big test and send these videos to all of your contact list. It doesn't matter. Send it to everyone. Tehát nagyon izgatott vagyok, hogy lássam a reakciókat, de ehhez minden ismerősötöknek és személynek a listátokba ki kell küldeni, és majd meséljétek el, hogy mi történt. And I think it'll be very good when people see what tools we have now. És azt hiszem, az emberek nagyon fognak örülni, hogy milyen eszközeink vannak már most. Even if you send it to an old customer who might have been on AutoShip before. Még akkor is, hogyha egy régi vásárlónak küldöd el, aki már volt AutoShipen előzőleg. You will remind him that we are still here. Emlékeztetni fogod arra, hogy mi még mindig... And then you can make a follow-up call when you help them to understand this promotion, that they need to make a selection right now. És aztán vissza tudod őket hívni,
hogy beszámolj nekik arról, hogy ezeket a csomagokat most kell kiválaszták. Right, and this is what we, next slide please, and that's what we have put together for you. Tehát ezt állítottuk össze számotokra. That's from the email, so you will have seen this already. Tehát ez a hírlevélből van, amit már valószínűleg ti is láttatok. So you practically had 100 cruise travel points extra. Tehát 100 extra hajópontot kaptok. Especially when you go on auto ship, it's 100 instead of 75. Ha autósippen van, akkor ugyancsak 100 pont az eddigi 75 ponthoz képest. And when you sign someone new into the business, or also a new customer, you get double the points, meaning 200 points. És hogyha valaki újat iratsz be, akkor pedig duplázódnak a pontok, tehát 200 hajópontot kaptok. Next slide, please. So there is still a little time left to qualify for the cruise. Tehát még van egy kicsi idő, hogy részt vehess a hajóúton. So if you are lacking, like, let's say 2,000 points to be able to come. Tehát, hogyha például 2000 pontot hiányzik ahhoz, hogy ott legyél, all you need to do is find 5 new customers or IBOs to join the business. Tehát csak annyit kell tenned, hogy 5 új IBO-t vagy kliens találsz, akik szeretnének csatlakozni a bizniszhez. And if they select one of these packs, then you'll get a total of 1,000 cruise points, which is 5 times 200. Ami azt jelenti, hogy ha feliratkoznak autósipre, akkor összesen 1000 pontot kapsz, ami pedig azt jelenti, hogy 200 pontot kapsz mindegyik után. Or if you're, for example, you're missing 1,000 points and you want to get these 1,000 points together, then all you need to do is buy 10 packs. And also you have, product for a great price, but that gets you 10 times 100, 1,000 points just by your own purchase. Vagy azt csinálhatod, hogy megveszel 10 csomagot, ami egy nagyon jó áron, ami ugyancsak annyi pontot tudnak kell biztosítani, csak ezt ugye saját zsebből úgymond. Yeah, just have to remember you need 100 CV on Autoship already to be able to collect points in the first place. Csak azt ne felejtjétek, hogy ahhoz, hogy hajópontokat kapjatok, 100 CV-n kell lenni. Okay, so you see here, so we're having a cruise. It will be in August. In August, early August, the cruise will set off for 7 days in the Mediterranean. Oké, tehát hajóút lesz valószínűleg augusztus elején, és mediterrán hajóútra számítunk, és még nincs dátum, de nem sokára lesz. Yeah, you can't click on it because this picture is from the email. So we've sent this email to you. If you go back to the email, you can find the details if you click on that red button where it says cruise details. Tehát erre most nem tudtok klikkelni, mert ez az e-mailből való kép, de az e-mailben, amit kiküldtünk, abban viszont megvan az összes információ, hogyha visszanézitek a hírleveleket. Okay, and then more details will come. Next slide, please. És nem sokára több információ lesz. So, and then obviously in your wonderful, beautiful country and in your great capital, Budapest, és fővárosotokban, Budapesten, we will now on May 15th finally have our European convention. És konferenciánkat május 15-én. That's the event we should have had last September, and as you all know, we moved it to the 31st of October to be online only.
Tehát ez ugye tavaly szeptemberben kellett volna legyen, de végül ugye csak online tartottuk meg. Ez egy ilyen visszamenő esemény lesz. And so I just wanted to share that event with you so you can mark your calendars. And I really hope that all of you will take time to be there with us on May 15th. Csak meg akartam ezt veletek osztani, mert szeretném, hogyha megjelölnétek ezt a naptáratokba, mert nagyon örülnénk, hogyha minél többen, de legjobban annak örülnénk, ha mindenki részt tudna venni. And I'll tell you, we're also trying to get Vicky Soyanto there, but I can't say yes or no at the moment, but we're trying. És azt megmondhatom, hogy megpróbáljuk Vicky Soyantót is elhozni, dolgozunk rajta, de még nem tudom megígérni. So if you still have your ticket, keep it. És hogyha még megvan a jegyetek, akkor tartsátok meg. And I'm talking about the previous ticket before. Tehát az előző konferenciajegyről beszélek most. You will be able to use it for admission into this conference. Lehetőségetek lesz arra, hogy erre a konferenciára használjátok fel. So even if there are still COVID restrictions and let's say we can't get a lot of people to come in from other countries. Még akkor is, hogyha COVID szabályzat nem engedi, hogy sok idegen országból engedjünk be másokat. We will have an event on site and I'm counting of all the Hungarians to come and be with us physically in the Intercontinental Hotel. De akkor is akikre számítok, azok a magyarok, akik részt tudnának venni problémamentesen, nyilvánvalóan, és nagyon számítok rátok, és hogy lássalak titeket ott. Because then we'll still have to have an online event, but we will need you as the audience. És még akkor is lesz egy online eseményünk, de szükségünk lesz rátok, mint közönségre. Okay, next one slide, please. So, time's up today. I'm very grateful that we were able to discuss this. Tehát a mai időnk az lejárt, és nagyon örülök, hogy időt teremtettünk erre, hogy ezt megbeszéljük. And I hope it was helpful and has given you insight, ideas, or just it was thought-provoking for new ideas, how to use the tools and the promotions we have. Nagyon remélem, hogy hasznos információkat tudtam veletek megosztani, és új ötletekkel, amikkel jobban tudtok majd a jövőben dolgozni, és segíteni fogja a munkátokat. The most important fact is that people can now enjoy a 35% permanent discount for the next months as long as you like. Tehát a legfontosabb és legjobb dolog az, hogy 35% kedvezményt, állandó kedvezményt élvezhet akárki, aki belép, meg aki már be is van lépve, és ez szerintem nagyon kedvező mindenkinek. And that's really a big thank you from Vicky and his sons, from the owners, to everyone. To say thank you for the loyalty and to hop on this promotion because we're bringing new programs and other things, but this 35% off will probably always be the best deal. So select it now and keep it because you will see what I mean in the next months to come. Tehát ez egy nagyon nagy köszönöm Szujantó Vikitől és a fiaitól, hogy hűségesek vagytok, illetve a kemény munkátokért, de a legfontosabb, hogy ezt most ebben a hónapban kiválasztjátok, mert utána már nem lehet, de majd meglátjátok a következő hónapokban, hogy ez miért nagyon fontos. So you can actually stop the sharing of your screen so that I can be seen again when I'm talking, please. Okay, yeah, here we go. Perfect. Yes, so thank you again.
and I hope you will have a very, very good weekend. Köszönöm szépen még egyszer, és remélem nagyon kellemes hétvégétek lesz. And I also hope that your fingers will hurt. És remélem, hogy az ujjaitok fájni fognak. After you will have texted that to everyone you know. Amiután elküldtétek az üzenetet mindenkinek, akit ismertek. You know what they say, right? There's no good day if you're not going to bed hurting. Tudjátok, hogy mondják, hogy nincsen jó nap anélkül, hogyha nem fáj a hátatok, mielőtt ágyba feküztök. Like being sore after exercise. Mint amikor izomlázatok van edzés után. So okay, take all the power you have. És vegyétek az összes erőt, aminek van. And put it in these text messages and let everyone know about it. What wonderful company and what a wonderful product Lemon9 we have. És tegyétek ezekbe az üzenetekbe, hogy mindenki megértse és meglássa, hogy milyen csodálatos termékeink vannak, és milyen csodálatos programunk van. And now if you're asking, well, what about all the other products? És amikor azt kérdezitek is, mi van a többi termékkel, and I promise you this will be so much easier. Megígérem nektek, hogy így sokkal egyszerűbb lesz. Once you have people on board with Lemon9, which is one product, one message. Ha már az emberek elfogadták a Lemon9, akkor a következő lépés. Then it will be so much easier to talk about the other products later once they are already a customer or an IBO. Már sokkal egyszerűbb lesz nekik a többi termékről mesélnetek, amikor már ők vásárlók, vagy akár IBO-k. So much success to us all. Say it again? Much success to us all. I wish all of us. Tehát mindenkinek nagyon sok sikert. And I also want to thank our wonderful, beautiful Brigitta for doing such an excellent job of translation today. És köszönöm Brigittának a csodálatos fordításért ma. And also thank you for Marta and for Joseph inviting us today. És köszönöm szépen Mártának és Józsefnek a meghívást. Köszönjük szépen, hogy itt voltatok. Köszönjük szépen, hogy itt voltatok. Köszönjük ezt a rengeteg csodás információt, és én nagyon lelkes lettem, és Brigitta, neked pedig nagyon-nagyon hálás vagyok, hogy feláldoztad a szombatodat, és segítettél nekünk. Thank you very much for the useful information, and I got very excited, and I make sure that the whole team does, and thanks to Brigitte as well for the amazing job that she does. Yeah. Thank you. Thank you. Thank you, Thorsten. Thank you, Brigitte. Sziasztok! Szép estét! Bye-bye, everyone. Thank you. Bye.